a tavasz, éled a természet, olyan madárdal tölti be a levegőt, amire már nagyon régen volt példa, hát igen, kb. Egy évet vissza kell menni az időbe, és most már a napnak a sugarát is érezzük a bőrünkön. Ilyenkor nem csak a természet éled, hanem a szolgáltatóiparban elkezdődik egy olyan nevezetes esemény, ami úgy egész tavasszal és nyáron, de még egy kicsikét ősszel is tart, ez nem más, mint az esküvő szezon. Úgyhogy most olyan színekkel jöttem, amivel a mennyasszonyoknak kedveznék egy kicsit. Bemész egy mennyasszonyi ruhaszalomba, és ott rengeteg fajta fehéret látsz. Viszont mindegyik különbözik, nem csak anyagában, nem csak textúrájában, vagy pedig rávart kiegészítőkkel, hogy gyöngy, glitter, kristály, stb., hanem bizony színében is. És ez a nem mindegy, hogy milyen színt ölt magára egy mennyasszony. Hogyha a tavaszok például egy nagyon füstös, fehéret fognak választani, akkor az elnyomja az ősszikrázásukat, viszont hogyha az őszök választanak egy nagyon roppanó hófehéret, akkor a ruha konkrétan hamarabb fog becsoszogni a táncparkettre, mint ő maguk. Éppen ezért hoztam nektek egy kis kendőválogatást, viszont most nem mutatom meg magamon. A fehéreket, azokat sokszor kosztümszínekkel szoktuk egybenézni, ugye kiegészítők színként, egyedül a mennyasszonyi öltözetben dominál a fehér. Na de ilyenkor mit nézzünk? A fehérnél azt nézzük, hogy az bőröddel, a szemeddel, a megjelenéseddel együtt közlekedik-e be a képbe, vagy pedig hamarabb jön, vagy esetleg elvesz abból a szikrázásból, ami te vagy magad. Letettem a szemüvegemet, anélkül sajnos vakegér vagyok. Na de nézzük. Ő itt a tavaszoknak a kendője. Azt látjátok, hogy egyenlő ugyan a szememnek és a kendőnek a színtartománya, de ahogy mozgatom, ez egy kicsikét olyan bézses, arannyal átszőtt kendő. Tehát, mivel meleg színű, és én hideg típus vagyok, ezért nem csak azért érzed úgy, hogy a kendő hamarabb jön, mint az arcom, hanem azért, mert a meleg színek a hideg típusokon tényleg képesek leugrani. Na de nézzünk egy másik kendőt. Ez a kendő érdekes módon már nem jön hamarabb, mint az arcommal együtt kerül be a képbe, és nem is olyan rossz, mint az előző. Viszont mit látunk rajta? Az, hogy egy kicsikét letompít, egy kicsikét unalmassá tesz. Ő az a fehér, amit hogyha ropogósan megveszel a boltba, bedobod egy körre a mosógépbe, ezzel a jó kemény borsodi vízbe, akkor meg fogod kapni a nyaraknak ezt a füstös, hát egy kicsikét poros színű fehér kendőjét, de nekik ez a number one, ugyanis őket nem szabad, hogy túl szikrázzon valami. És itt van a leghófehérebb, és ez sem közlekedik külön az én bőrömtől, hanem az előzőhöz képest rám tesz egy ragyogást, amire nekem szükségem van, mert rendkívül mély a szemem, és hatalmasak a kontrasztjaim, mivel én hideg tértípus vagyok. Ez nekem egy eléggé alapszínem, együtt jön az arcommal, együtt jön a szememmel, nem jön hamarabb, mint én. Viszont meg szeretném nektek mutatni egymás mellett a kendőket. Ő itt a nyárnak a kendője, egy szürkés, egy kicsikét, hát nem éppen friss szín, de fantasztikus a nyarakon. Ő pedig itt a hófehérnek nevezett kendő. És nézzétek! Ő pedig itt a tavaszoknak és az őszöknek a sárgás színezetű fehér kendője, ez pedig a teleknek a hófehér kendője.
Mindegyiket önmagában fehérnek láttuk, de amikor bemész az üzletbe, a mennyasszonyi ruhaüzletbe, akkor érdemes megnézned egymás mellett a színeket pont így, ahogy én teszem, ugyanis mindegyik másfélképp fog kinézni. Legyen szép napotok, ma fehérrel zártuk ezt a hetet. Sziasztok!